Képzelj el a határállomáson veszteglő két páncélozott furgont, aminek a raktere nem kevesebb, mint 40 millió dollárt, 35 millió eurót És 9 kilogramm színaranyat rejt. pontosan, szóval 9 kiló aranyat, és akkor ehhez képzelj el egy elnököt, aki a diplomácia íratlan szabályait felrúgva azzal fenyeget egy miniszterelnököt, hogy megadja a lakcímét a hadseregnek. Plusz képzelj el egy 2447 milliárd eurós árcédulát, ami gyakorlatilag fenekestül forgatná fel a teljes európai gazdaságot. Igen, ma pontosan ebbe a szövevényes geopolitikai viharba rángatunk be téged is. Egy olyan viharba, ahol a pénz, a hatalom és a diplomáciai fenyegetések teljesen összefonódnak. Üdvözlünk a legújabb mélyfúrásunkban, mielőtt azonban teljesen elmerülnénk a források sűrűjében, egy gyors és nagyon fontos vallomással tartozunk. Így van, ez ugyanis egy mesterséges intelligencia által generált adás. Ő még nem tökéletes, AI-ként folyamatosan és alázattal tanuljuk a magyart. Ami kétségtelenül a világ egyik legszebb, de tegyük hozzá, az egyik legösszetettebb nyelve is. Így igaz. Na de ha szereted az ehhez hasonló mély összefüggéseket feltáró elemzéseket, akkor kérjük, iratkozz fel a csatornánkra, nyomj egy lájkot, és oszd meg ezt az adást másokkal is. Hogy ők is tisztán lássanak a mindennapi hírek zajában. Szóval a mai napon egy egészen elképesztő méretű forráscsomagot fésültünk át. Politikai háttérelemzéseket, nemzetközi jelentéseket, kiszivárogott brüsszeli dokumentumokat és gazdasági prognózisokat. A küldetésünk pedig az, hogy veled együtt megértsük ezt a robbanáspontig feszült diplomáciai és gazdasági háborút Magyarország és Ukrajna között. Górcső alá vesszük az ukrán-EU csatlakozás megdöbbentő árát, a kisebbségi jogok helyzetét, és egy kis kitérővel azt is megnézzük, hogyan osztja meg a Trump adminisztráció iráni akciója az amerikai belpolitikát. Egy dolgot már az elején nagyon fontos leszögezni. A forrásokban szereplő sokszor rendkívül éles politikai vitákban mi nem választunk oldalt. Nem bizony, kizárólag a dokumentumokban szereplő tényeket, adatokat és hivatalos álláspontokat közvetítjük feléd, teljesen pártatlanul. Oké, bontsuk ezt ki. Kezdjük talán a legkézzelfoghatóbb, már tényleg mozivászonra illő konfliktussal. A dokumentumok leírnak egy incidenst a magyar határon. Igen, a Nemzeti Adó- és Vámhivatal meg a Terrorelhárítási Központ egységei lekapcsolták az ukrán állami Oskád Bank 2 pénzszállítóját, Meg 7 munkatársát is, akik éppen Ausztriából tartottak hazafelé. és a rakomány mérete fizikailag is óriási. 40 millió dollár, 35 millió euró, meg az arany logisztikailag is óriási művelet. A forrásokból az rajzolódik ki, hogy itt 2 teljesen párhuzamos valóság épült fel. Pontosan. A magyar hatóságok narratívája egyértelműen a nemzetközi pénzmosás gyanújára épül. Szijjártó Péter külügyminiszter hivatalosan is ukrajn katonai maffiát emlegetett a vagyoneredete kapcsán. Ráadásul a magyar hírszerzés szerint a háttérben nem egyszerű banki alkalmazottak álltak. Hát nagyon nem. A jelentések szerint egy nyugalmazott ukrán titkosszolgálati tábornok az SBU-tól irányította az akciót. Meg egy volt légierős őrmagy is felbukkant. Ami a magyar álláspont szerint eleve nemzetbiztonsági kockázat. Ki is utasították ezt a 7 ukrán állampolgárt. Az ukrán hivatalos dokumentumok, meg a jegybank viszont egy teljesen klasszikus, legális banki tranzakciót írnak le. Andris Sybiha, ukrán külügyminiszter állami banditizmusról és túlszejtésről beszélt. Szerintük ez le volt papírozva az osztrák Raiffeisenbankkal, és csak azért jött páncélozott furgonokban közúton Magyarországon keresztül, mert az ukrán légtér le van zárva a háború miatt. De ha ezt a nagyobb képhez kapcsoljuk, látnunk kell a tágabb kontextust is. Mert egy ilyen akció sosincs légüres térben. Ugye ez pont azután történt, hogy Ukrajna elzárta a barátságkőolajvezetéket. Igen, Kijev orosz dróntámadásokra meg szankciókra hivatkozott, de ez a lépés drasztikusan fenyegette a magyar energiabiztonságot. Mire Magyarország válaszul megvétózott egy 90 milliárd eurós uniós hitelcsomagot Ukrajnának. És blokkolta a fegyvervásárlási kifizetéseket is. Szóval a pénzszállítók ügye valójában egy oda-vissza ható diplomáciai nyomásgyakorlás egyik fizikai megnyilvánulása volt. Egy kőkemény zsarolási spirál. És pontosan ez vezetett el ahhoz a retorikai eszkalációhoz, ami tényleg példátlan. Zelenszky elnök fenyegetésére gondolsz? Arra.
A források rögzítik, hogy Volodymyr Zelenszky kijelentette, ha a magyar miniszterelnök tovább blokkolja a hitelt, akkor megadja Orbán Viktor lakcímét az ukrán fegyveres erőknek, hogy a saját nyelvükön beszélgessenek el vele. Aztán ott volt a müncheni biztonsági konferencia is, ahol gúnyosan megjegyezte, hogy egy Viktor azon gondolkodhat, hogyan növelje a hasát, és nem azon, hogyan növelje a hadseregét. Egy szövetséges vezetője elleni ilyen fenyegetés, még ha csak szimbolikus is, elég durva. Az Európai Bizottság is elfogadhatatlannak nevezte, Orbán meg ironikusan megköszönte a kampánybeszédet X-en. Ami itt igazán lenyűgöző az, ahogyan ez az egész hatott a magyar belpolitikára. Elemzők, mint László Róbert vagy Vég Zsuzsanna arra hívják fel a figyelmet, hogy Zelenszky fenyegetése paradox módon tökéletesen Orbán malmára hajtotta a vizet a 2026-os választások előtt. Hitelesítette a kormány narratíváját, hogy külső nyomás éri az országot. Olyannyira, hogy még a legfőbb ellenzéki vezető, Magyar Péter, a Tisza párt elnöke is kénytelen volt beállni ezen a ponton Orbán mellé. Azt mondta, egyetlen külföldi államfő sem fenyegethet meg egy magyart. Sőt, az EU-Ukrajna kapcsolatok megszakítását követelte bocsánatkérésig. Ez egy nagyon ritka pillanat, amikor a magyar belpolitika két végpontja ugyanazt képviseli. De a titkosszolgálati vonal tovább bonyolította ezt. Az ukrán SBU Magyar Péter egy korábban kiszivárogatott hangfelvételére hivatkozva vádolta meg Magyarországot. Ahol a magyar haderő fejlesztési tervekről volt szó. Az SBU ezt úgy kommunikálta, mintha Magyarország katonai provokációra vagy Kárpátalja megszállására készülne. Ezt viszont a Magyar Szuverenitásvédelmi Hivatal azonnal egy összehangolt dezinformációs kampányként azonosította. Céljuk az volt, hogy befeketítsék Magyarországot a NATO előtt, és mélyítsék a belpolitikai megosztottságot. Na de itt válik a dolog igazán érdekessé. Mert ha a diplomáciai üzengetéseket meg a kémkedős szálakat félretesszük, és megnézzük a gazdasági tényeket, az ukrán EU csatlakozása ára egy új dimenziót nyit. A forrásaink által idézett brüsszeli prognózisok rávilágítanak, hogy ez egy európai szintű pénzügyi földrengés lenne. A számok konkrétan megváltoztatnák az Európai Unió teljes működését. Egy átfogó számítás szerint Ukrajna tagsága az EU egészének 2447 milliárd eurójába kerülne. És nézzük ezt a magyar gazdaság szintjén. Csak Magyarországnak a belépést követő első 5 évben ez 48,1 milliárd eurós teher lenne. Ami átszámítva közel 19,2 billió forint. Hogy ezt kontextusba helyezzük, ez a teljes 2023-as magyar állami költségvetés 68%-a. Magyarország azonnal nettó befizetővé válna, mert a felzárkóztatási alapok mennének az ukrán újjáépítésre. Az agrárium kérdése meg talán még kritikusabb. A közös agrárpolitika, vagyis a KAP, az uniós költségvetés egyik legnagyobb szelete. Ebből kapják a gazdák a támogatásokat. És Ukrajna rendelkezik Európa legjobb termőföldjeivel, a Fekete-földekkel. Ha ez a hatalmas mezőgazdasági gépezet belép a közös piacra, és jogosult lesz a támogatásokra, az elszívná a pénzt a jelenlegi tagok elől. A magyar gazdák évente 672 milliárd forintnyi, azaz 1,7 milliárd eurónyi közvetlen támogatást veszítenének el. Ez a hazai szektor tömeges csődjét jelenteni. Ráadásul a brüsszeli bürokrácia is tisztában van az ellenállással. Itt jön be az a Financial Times által kiszivárogatott bizalmas terv, ami a pénzügyi zsarolásról szólt. Igen, ez nagyon durva. A dokumentum szerint az EU kidolgozott egy stratégiát az uniós források végleges befagyasztására, hogy célzottan megroppantsák a befektetői bizalmat. És bedöntsék a forint árfolyamát, ha a magyar kormány tovább vétózza az ukrán támogatásokat. Emellett a biztonsági kihívások is hatalmasak lennének. Egy 40 milliós ország schengeni integrálása a határokon átnyúló illegális fegyverkereskedelemmel. Meg a leszerelt posztraumás stresszel küzdő katonák millióinak integrációjával. Ez mind óriási szociális teher lenne az EU számára. És ez felvet egy másik nagyon folpas kérdést az uniós alapértékekről is. Mi történik a kisebbségi jogokkal, mondjuk a kárpátaljai magyarság jogaival? A FUEN és az Európa Tanács Velencei Bizottságának jelentései részletesen dokumentálják a magyar jogok szisztematikus leépítését, és ez nem a háborúval kezdődött.
A források a 2017-es oktatási és a 2019-es államnyelvtörvényt emelik ki fordulópontként. Gyakorlatilag kiszorítják a magyar nyelvű oktatást az állami iskolákból. Meg a közigazgatásból és a médiából is. És bár Kijev az uniós tárgyalások miatt elfogadott bizonyos módosításokat, az elemzések szerint ez csak felületi kezelés. Mert a helyi hatóságok szubjektív értelmezésére bízzák a nyelvhasználatot a normatív jogok helyett. Látni kell, hogy Ukrajna egy rendkívül intenzív derusszifikáló nemzetépítő folyamaton megy keresztül. Ennek a célja az ukrán nyelv kizárólagossá tétele. És ebbe sajnos a magyar, a román és a bolgár kisebbség is járulékos veszteségként szorul bele. A nemzetépítő lendület egyre szűkíti a magyarok életét. De hogy egy pillanatra tágítsuk a geopolitikai fókuszt, a forrásaink kitérnek az óceán túlpartján zajló eseményekre is. A Trump adminisztráció Irán elleni akciójára, az Epic Fury, vagyis epikus harag nevű katonai csapásra. Ez tökéletesen mutatja, hogyan bénítja meg egy nagyhatalom külpolitikáját, a belső megosztottság. Ez a csapás a kongresszus előzetes felhatalmazása nélkül történt. Marco Rubio külügyminiszter egy érdekes jogi teóriával, a kettős megelőzés, vagy double preemption elméletével védte a döntést. Hogy is van ez pontosan? A hírszerzés tudta, hogy Izrael támadni készül Iránt. Az USA feltételezte, hogy Irán erre válaszul, az amerikai erőket venné célba a Közel-Keleten. Államok még azelőtt csapást mért Iránra, mielőtt Izrael lépett volna, és Irán egyáltalán reagálhatott volna. Így van, és ez azonnal éles törésvonalakat hozott az amerikai belpolitikában. A demokrata párt végzetesen megosztott lett a kérdésben. Chuck Schumer és Hakeem Jeffries elsősorban az eljárásjogot kritizálták, hogy az elnök kikerüli a kongresszust. Míg a párt progresszív szárnya, mint Alexandria Ocasio-Cortez, mélyen elvi alapon emberi jogi érvekkel ellenezte magát a katonai agressziót. És mivel a demokraták a belső vitáik miatt nem tudtak egy tiszta stratégiai alternatívát felmutatni, a kritikájuk súlytalan maradt. A vita partalanná vált, a republikánusok pedig a határozott fellépés egyszerű üzenetével simán uralták a narratívát. Szóval mit is jelent ez az egész számodra? Végigkevettük az ukrán páncélozott furgonok útját. Láttuk, hogyan válik egy fenyegetés belpolitikai fegyverré. Kielemeztük a brüsszeli költségvetési sokhatást, a kárpátaljai kisebbségi jogok leépülését is, és az iráni sivatag eseményeit is. Egy dolog biztos, a geopolitika sosem fekete vagy fehér. Kőkemény nemzeti érdekek feszülnek egymásnak, és ezek a gigantikus folyamatok a nap végén közvetlenül hatnak a te pénztárcádra és a mindennapi biztonságodra. Egy utolsó gondolat, amit mindenképpen érdemes tovább emésztened. Ha az Európai Unió intézményrendszere ekkora áldozatokat hajlandó meghozni egy háborúban álló ország integrálásáért, túléli-e egyáltalán a saját belső feszültségét? Mi történik azzal a közösséggel, aminek te is tagja vagy, ha a rideg gazdasági realitás és a politikai akarat végképp frontálisan ütközik? Ez egy nagyon komoly nyitott kérdés a jövőre nézve. Reméljük, segítettünk egy kicsit tisztábban látni ebben a geopolitikai káoszban, és talán sikerült összefüggéseivel is megmutatni a hírek mögötti valóságot. Ha tetszett a mai mélyfúrás, kérünk iratkozz fel a csatornára, dobj egy lájkot, és oszd meg ezt az adást a barátaiddal, hogy ők is a felszín alá lássanak. Köszönjük, hogy velünk tartottatok a mai napon, ez volt az AI Cast. Ahol a tudás sosincs kőbe vésve, de mindig érdemes a legmélyére ásni. Sziasztok!